8 meccs óta tartó nyeretlenségi sorozatban vagytok, ebben az alapszakasz ráadásban még nem ért titeket sikerélmény, mennyire mély a gödör? Hát van gödör, az biztos, ugye látszik azon a 8 meccsen, hogy nem sikerült még nyernünk. Fordítottja már szerencsére megtörtént velünk a szezon első vagy második felében, hogy volt egy jó kis nyerő szériánk is, úgyhogy van miből tanulnunk mindkét oldalról. Én még most azt tudom mondani, hogy köszönjenek hangzideinkkel, még most forduljanak elő az ilyen meccsek, mint majd a rájátszásba, de most már nagyon közel vagyunk hozzá, hogy elkezdenünk legalábbis szorosabb meccseket játszani, és felvenni azt a ritmust, ami kell nekünk a rájátszásba, akárkivel is kerülünk össze. Hogy érzed, hogy mikor kezdett el mélyülni ez a gödör, és mi okozta ezt a törést bennetek? Tehát lendületben voltatok azért, ahogy te is mondtad, így a szezon egy részében. Mi történt ezzel a lendülettel? Nem nagyon volt egy ilyen nagy kiváltó oka, ami mondjuk törést okozott volna bennünk. Ugye kiegyenlítettem ezzel, hogy nagyon szerintem bárki el tud kapni bárkit, ez mondjuk szerintem ebben a szezonban még inkább igaz, mint az előző szezonokra, tehát hogy a liga utolsó is el tudja kapni a liga elsőt, nagyon sok szoros meccs volt, és nekünk is voltak ebben a vereségi szériában szorosabb meccseink, amikor egy-két góllal kaptunk ki, vagy olyan mezőny fölénnyel, amikor ha 5 ilyen meccset játszánk, akkor mondjuk nem fordulna elő, csak mondjuk egyszer. Úgyhogy nem igazán volt egy törés benne, és kicsit belekerültünk ebbe a hullámvölgybe. Nyilván ilyenkor minden baj vonza magát, de még egyszer mondom, hogy most ezekből kell nagyon sokat-sokat tanulnunk az elmúlt meccsekből, és kijavítanunk, ameddig van időnk rá. A Brassó elleni mérkőzésre ezt elmondhatjuk, hogy nekik szinte minden összejött, nektek meg hát semmi, még szerencsétek se volt, 3 kapuvasat ütöttetek. Igen, voltak, de mondjuk a mai meccsre is pont igaz az, hogy szerintem aki keményebben megdolgozik érte a jégen, az érdemli meg, és szerintem ma nem nagyon dolgoztunk eleget érte, és az elmúlt meccseken is előfordult, hogy kevesebbet tettünk ki, mint amennyi kellett volna, úgyhogy ezen feltétlenül kell javítani, és lassan playoff módra kell állnunk. Ugye ez a következő mérkőzése, mi kell az, hogy megtörjön ez a rossz széria? Hát ugye a következő mérkőzésre pont megyünk Brassóba. Ugye pont a Brassó ellen még ebben a szezonban, ebben a kiírásban még nem nyertünk, csak egy azt hiszem hosszabbításos mérkőzésünk volt velük, úgyhogy a legeslegjobb hely és a legeslegjobb alkalom lesz, hogy ott mondjuk nyerjünk, és bebizonyítsuk magunknak, hogy ellenük is tudunk hokizni, és ezáltal bebizonyítsuk magunknak, hogy a rájátszásba is készen állunk.